Szegény! Zárjuk össze! Oda Gyuri bácsi mellé! Összezárni a kört! Úgy oda többiek mellé, úgy. Elkészülni! Van rajta, nem maradt, és csak... Ott van. Megvan! Megvan. Ronaldo! Zsolti! Ronaldo! Na? Ő fogta meg, Ronaldo befogta meg. Ronaldo fogta meg amúgy. Ronaldo éj a malak! Fogd meg, most már! Megfogtad! Nyakad. Oh, hoppá! Még egy küzdelem. Na most már viheted haza. Szerintem még egy futamot megér a dolog, nem?